Na, folytatjuk is tovább a előadásainkat. Mégpedig most egy a magyar animés kultúra és közösségről fog nektek előadást tartani a Anim magazintól Iskariotes. Úgyhogy fogadjátok őt nagy szeretettel. Iskariotes vagyok, általában itt a kerekasztal Duma Partit szoktam beszélgetni, vezetni. Most egy előadással jöttem, a Magyar Animés Lét Kezdetei címmel, ami 1935-től kezdődik, és 89-ig tudunk eljutni a rövid idő alatt, ami most rendelkezésünkre áll. És lehetne egy kicsit úgy, úgyhogy így tudunk léptetni. Tökéletes, köszönöm. Igen, szóval 1935 novemberében volt az első anime, amit Magyarországon bemutattak. Ez egy filmfesztivál keretében valósult meg. Nem ismerjük a címeket, ez csak egy ilyen 35-ben bemutatott animének a képe, de nem ismerjük a programokat, ez csupán egy ilyen pár vetítés volt, mélyebben és hosszabban, ugye nem is ismerték az emberek a rajzfilmeket, főleg az, hogy milyen volt Japánban akkoriban, a nagyon nagy különbségek nem voltak technikailag, mondjuk egy 30-es évekbeli Disney alkotás és egy japán animáció között. Mindegy, mondjuk azt, hogy 35-től már Magyarországon láttak a szemfülesek animéket. Szerintem már nincs olyan ember Magyarországon, aki emlékezne ezekre a vetítésre. Igen. Ugye a második világháború után megszakadt a kapcsolatunk a japánoknak és a Magyarországnak, és később tudtuk fölvenni a kapcsolatokat. Ugye Japán az egy amerikai érdekszférába került, Magyarország pedig a szovjet érdekzónába volt. Bonyolított a helyzetet, hogy a Szovjetunió ugye nem kötött békét Japánnal, szóval azért Magyarországnak is kicsit nehezebb volt a kapcsolatfelvétel. De azért 59-re azért már a helyzet próbált normalizálódni. Már csak azért sem volt hátrányos, mert ugye 64-ben Tókióban rendezték a nyári olimpiai játékokat, és ez is egy újabb lökés volt arra, hogy próbáljunk kibékülni a Szigetországgal. És az 50-es évek végén elkezdődött Magyarországon a japán nyelv oktatása, egyetemi szinten, még hogyha ez nem is professzionálisan volt, de elindult az oktatása, és a japán kultúra iránt is egyre nagyobb volt az érdeklődés, így például lefordították a Genji regényét is magyarra, ami egy szintén egy kicsit komolyabb lökést adott a kapcsolatoknak, és így volt egy nagyon fontos dolog, elindult a televíziózás Magyarországon is, problémát jelentett azt, hogy kevés volt a tartalom. Igen, akkor még 60-as évek elén ez egy komoly probléma volt, hogy nincsen Netflix. És a magyar animációs ipar az még inkább gyengébb volt. Így kellettek máshonnan hozni, importálni rajzfilmeket a gyerekeknek. És mivel Japánban akkor már gyártottak tévésorozatokat, így be is hozták például a Ken a farkas fiút. Az be is mutatták. Több sorozat is volt, ami sikeresen landolt a magyar televíziókban. Közös egy jellemzőjük az volt, hogy fekete-fehérek voltak, és egyiket sem mutatták se az elejét, se a végét, hanem csak úgy random mutattak belőlük X részeket, és akkor úgy elindították valahonnan a 8. résznél, befejeztük a 22. résznél a 34 részes sorozatot. Így jártam, barátom, hát majd rendelt meg VHS-en 20 év múlva. De minden esetre arra már nem lehet panasz, szinkronban az kor legnevesebb színészei működtek közre.
Kern András, Gávölgyi János, Oswald Marisz, tényleg ilyen egészen kultúrát, gárdát tudtak összehozni ezeknél a sorozatoknál. A 70-es években eltűntek az animék a magyar piacról, vagy a nagy részében. Zömmel ez annak volt tudható, hogy a magyar animáció az egy fellendülésen volt keresztül. Olyan sorozatokat gyártottak le, mint a Mizga család, a Dr. Bubó, nem tudom, ezek talán lehet, hogy ismerős címek még mai napig is. Szóval azért lehet látni, hogy minőségi tartalmakat gyártottak le. Olyan filmekkel jöttek ki, mint a Ludas Matyi, meg a Hugo a Viziló. Szóval ezek úgy gondolom, hogy ezek jó minőségűek voltak, már nem szorultak arra rá annyira, hogy hozzanak be sorozatokat, amelyeknek nincs is eleje, nincs is vége, hanem akkor mi gyártunk magunknak sorozatokat, mint a Kockásfülű, Nyuszi, ami most rá se fért a diára. Köszönjük szépen, meg vagyunk ezekkel a termékekkel. De 80-as évek közelettével, 70-es évek végén a helyzet megváltozott. Igen. Ami trendi volt 80-as években, az mind Japán volt. A középső kép, ugye az egyik legnagyobb cyberpunk filmből, a Szárnyas fejvadászból való, ahol úgy mutatják, hogy a jövő hát az ilyen nagyon erősen japán orientált lesz. Lehet látni, hogy a Sony az akkori legmenőbb termék volt, tudom, kb. Mint manapság a Samsung, csak még talán annál is egy kicsit menőbb volt. És a legnagyobb csodafegyver ez a Walkman volt, szóval ez a hordozható lejátszás, ez hatalmas élmény volt. Kitalálták a Betamaxot is, ami egy ilyen VHS alternatíva volt, ahol irdatlan nagyot buktak. De se baj, a tévék nagyon sokáig azt a technológiát használták. És lehet látni, hogy a gazdasági szempontból is nagyon erős volt. Japán ekkor érte el, ahogy a világ második legnagyobb gazdasága lett. A 80-as évek végén adták ki a Forbes az első listáját arról, hogy a világ 100 leggazdagabb ember, és ezt egy japán ingatlan zsonglőr vezette. Szóval nagyon trendi volt Japánnak lenni, és a Japánnal foglalkozni, és ez a popkultúrában is meg tudott jelenni. Egyrészt olyan filmekben, mint a Karate Kölyök, de gondolhatunk ezzel a nagyon sok B-kategóriás vagy A-kategóriás, kinek hova sorolja be Jean-Claude Van Damme filmjeit, vagy Chuck Norris filmjeit. De hogy megjelent maga ez a harcművészet, megjelentek az olyan sorozatok, olyan képregények, mint a Tini Ninja Teknőcök, de ide lehet sorolni az Usagi Yojimbót is, ugye az is a 80-as években jelent meg. Az amerikai képregényekben egyre több ázsiai karakter volt, aki használt ilyen harcművészeteket. Az Atari-t azért tettem minden, mert ugye a számítógépes játékok megjelentek, és ekkoriban az Atari volt a legnagyobb cég ezen a téren. Ez is egy hatást gyakorolt rá. És hát a Transformers, ami a 80-as években egyik legbrutálisabb menőbb játéka volt, talán a G.I. Joe volt, aki fel tudta vele venni a versenyt, de hol van már a G.I. Joe, szól azért, ugye? Sehol Transformers sorozatokat, pedig minden nap lehet nézni a Cartoon Network-öt mai napok, szóval ezzel nagyon elkapták a fonalat a fiúk. Szóval lehet látni, hogy a popkultúrában is megjelent gazdaság, soft power, hard power, tökéletesen meg vagyunk, meg lett ágyazva a terület arra, hogy egy anime boom alapjait már szépen lefektették, ugye ez majd 80-as évek második felében a Akira nevű mozival el is indult nyugaton. De Magyarországon is éreztette ez a japán hatását. Mindenkinek volt legalább egy Moncsicsi figurája, minden magára adó gyereknek. Megszület egy Moncsicsi dal is. Szóval egy egész merchandise-t építettek föl erre a Moncsicsi dologra.
mi is megkaptuk a magunk karate kölykét egy Linda sorozatban, ugye itt a rendőrnő karatézik, iszonyatosan népszerű volt akkoriban a keleti harcművészetek megjelenése és gyakorlása Magyarországon, illetve a Neoton Familia, aki Japánban turnézott, és ennek egyik élményeként megírták a japán fiú, vagy japán srác című slágert, amiben ilyen más Shinjuku is feltűnik, szóval így próbálták közelebb hozni a emberekhez a Japánt. Na de most már tényleg térjünk rá az animékre, ami meg volt 78-tól egészen 84-ig, szinte majd minden évben bemutattak egy animét Magyarországon, vagy többet is akár, anime movie-kat. Ez a Csizmás Kandura világ körül, és a többi. Ezek leginkább egy sorozatba tartoznak, hogy ezek a világ legszebb meséi címben. Ezeket hozták be, ide tartozik a Vadhattyúk, a 12 hónap, a Hattyúk tava, Hüvelyk Panna, ezek mind ebben a kategóriában tartoztak. Volt pár, ami egy más irányban mozdult el, mint a Panda Maci kalandjai, vagy az Unico, a kis egyszarvú. Ezek ilyen mozikban járatott filmek voltak, mindegyikhez készült, vagy a legtöbbhez készült magyar plakát is. Ami érdekesség volt, hogy a Filmvilág az akkor egyetlen igazi filmes magazinja, mindegyiket szépen lehúzta, mindegyik animét. A problémáik a következő volt velük, rosszak a emberi ábrázolások, nagyon nyálasak a zenék, és hihetetlenül sematikus a történet, és ezek nem gyerekeknek szólnak, vagy néha napján nem nagyon tudnak a gyerekek ezekkel azonosulni, mert hogy a Vadhattyúkban is inkább egy krimi jött ki sem, mint egy aranyos mesefilm, és egyébként is fúj. Ami nem meglepő, hiszen a 80-as években a magyar animáció még inkább fejlődött, még inkább előbbre tartott, és ugye ilyenkor jöttek be, készültek az olyan alkotások, mint a Macskafogó, vagy a Kis Vuk kalandjai. Szóval lehet látni, hogy Oscar-díjjal jutalmazták a magyar animációt. Tényleg azokban az években Magyarország animációs nagyhatalom volt, és erre meg elhozták Japánnak inkább a B-kategóriás filmjeit, mert hogyha 70-es évek vége, 80-as évek első fele, akkor inkább olyan sorozatokra tudunk, meg filmekre akarunk gondolni, mint például a Gundam Univerzum megszületése, vagy a Macross. Pedig ugye arra szoktuk gondolni, hogy a 80-as évek az az igazi anime és aranykorszak, inkább az a második felére jellemzik, amikor ugye nagyon sok kiváló alkotás született, például ugye a Human Eyes is. Minden esetre Magyarországon ezek a gyerekeknek szóló filmek jöttek be. Nagyon sokáig játszották őket a mozik, utána a tévé is többször is leadta mindegyiket, különböző klubeseményeken, gyermeknapi úttörő napokon is előszeretettel játszották ezeket a filmeket, míg el nem rongyolódott a videókazetta. Itt látható mindegyikhez készült plakát, a kis egyszarvú Aladdinhoz, Panda Maci kalandjai, hát ilyen, talán a Csizmás Kandura a legegyedibb. Egyébként bármelyiket bárki látta? Jó, lehet velük tenni egy próbát, aki nem akar olvasni egyik nap, és úgy animézni, a Malon simán hoz egy darab újabb pontot ez is a listához. Volt egy film, amit még bemutattak, ez pedig ugye a cím dián is szereplő Nausika, amit ugye mi az, akinek az első mozija volt, amit Magyarországon is vetítettek, moziban, 3 év késéssel, 87-ben, és ez sem tetszett a magyar filmkritikusoknak, mondván, a film az eszméletlenül erőszakos.
És miközben ezeknél a filmeknél azt hánytorgatták föl, hogy hát ezeknek semmi japán egyedi stílusa nincs, olyan filmek, amiket bárhol elkészíthettek volna. A Nausicaánál pont ez volt a probléma, hogy hát ez túl erőszakos, túl japános, ezzel mit tudunk mi kezdeni, semmit. Nem is futott be akkora sikert a film. Nem csoda, hogy utána jó darabig nem is mutattak be Magyarországon mozikban mi az, akinek a filmjeit. És hát ez valamiért itt bent maradt, pedig kiszedtem, mindegy. De 80-as évek második felére animéket újra kezdtek vetíteni a magyar televízióban. Ennek leginkább az volt az oka, hogy elfogyott a költségvetés a rajzfilmek gyártására. Míg a 80-as évek elején volt olyan időszak, volt olyan év, hogy a magyar televízió tartalomgyártásának a büdzséjéből a legtöbb pénzt azt az ifjúsági és gyermek részleg tudta megkapni. Jöttek is belőlük a filmek, sorozatok, animációk. 80-as évek második felére ez megváltozott. És hogyha már nincs pénz, nincs új sorozat, a Dr. Bubot 72-jére leadni, azt már nagyon unják, akkor megint csak külföldről kell behozni alkotásokat, és elkezdtek újból rajzfilmeket importálni. Így először 87-ben megjelent a Willy Fog, 80 nap alatt a föld körül. Itt is ugye klasszikusan, mint a másik két esetben, a Nils Holgersson meg a Csip-Csup csodák esetén is, lecserélték az eredeti openinget és endinget, kreáltak hozzá saját magyar nyitó és záródat, de egyébként ez az összes magyar előbb felemlített filmnél is megfigyelhető volt, hogy mindig lecserélték a nyitó és záródat, nem hagyták meg az eredetit, hanem magyar változatot, vagy esetleg teljesen új szöveggel alkottak új dalokat. A másik, amit bemutattak, ugye ez a Nils Holgersson csodálatos utazása a vadludakkal, ez ugye a Nobel-díjas Zagerlöfnek a regényének a megfilmes, a rajzfilmje volt. Ugye itt az a érdekesség, ugye, hogy itt a produkció Ágyinak is ez volt az egyik kezdetleges sorozata, meg a Csip-Csup csodák is, ami 88-ban jelent meg, és mind a Nils Holgersson, mind a Csip-Csup csodák esetén egy egész kis franchise tép, nem franchise, hanem nagyon sok kapcsolt terméket kezdtek el hozzájuk árulni, érkezett hozzájuk kifestőkönyv, képregény, a Csip-Csup csodákból kiadtak egy bakerit lemezt is, hogy ennek mennyire volt jogtiszta a megoldása, nem tudom, szerintem semennyire, csak kiadták. Szóval nagyon elkezdett éleződni ez a piac, és próbálták ezeket előbbre hozni, az animéket, de akkor még ugye nem nagyon tudunk beszélni animés közösségről, mert hogy maga az anime szó is még távolabb volt a való a ma használattól. Volt egy harmadik út, ugye a mozifilm is a tévéken kívül, ez a VHS korszak megjelenése volt, amikor Nyugat-Európából hoztak be különböző minőségű alkotásokat, és ezeket ilyen klasszikus hangalámondásos megoldásokkal vetítették, vagy vették föl, és terjesztették féllegális, legális, illegális módszerekkel, kevesebb sikerrel. Ezek rossz minőségűek voltak maguk az képi anyaguk is, rosszabb volt, így a hangalámondás és borzadalmak jöttek ki. Meg lehet találni az interneten, aki nagyon szeretne szörnyűködni, hogy milyen egy igazán rossz magyar anime szinkron, akkor ezeket lehet megkeresni. Koreai csodák is elő tudtak kerülni ezekben az években. Akik
ebben az időszakban mégiscsak úgy tudtak már találkozni mangákkal, és vagy már tudatosan keresték az animéket, azok leginkább azok voltak, akik kint tanultak Japánban, vagy Magyarországon tanultak Japánt, akár ugye már ugye 70-es évek végén elindult a japán általános iskola Magyarországon, illetve akik külföldön jártak, és ott tudtak találkozni ezekkel a műfajjal, azok tudtak ezekben a területeken érdeklődést mutatni az animes szubkultúra irányába. Leginkább szerepjátékosok voltak azok, akik az akkoriban egy nagyon trendi korszak volt a szerepjátékosoknak, és ők körében a fantázi keresztül tudott megjelenni a szubkultúra. És köszönöm a figyelmet!